Sziasztok! Nem nagyon szoktam jelentkezni nektek, inkább csak írok. Két csoportban. A, a fényenergiák üzeneteiben, illetve egy másik angol csoportban. Ezeket az üzeneteket telepatikus úton kapom, és most is kaptam egy üzenetet, hogy szóljak nektek, illetve figyelmeztesselek benneteket. Két dologról szeretnék beszélni. Az egyik az, hogy nagyon sokan nem láttok és nem tapasztaltok még dolgokat, amilyen rezgésemeléseken megyünk keresztül. Ezért csináltam egy csoportot, amiben szeretném, hogyha olyan emberek jelentkeznének, akik szeretnének följutni az 5D-ben. Ez az 5D, ez tulajdonképpen egy teljesen más hozzáállást jelent a földi világunkhoz, úgymond, és nagyon sok embert fog érinteni az elkövetkezendő időszakban. És azért volt erre szükség, mert nagyon-nagyon sokan meglovagolják azt a szerencsétlen helyzetet, ami a Földön kialakult, itt az őrült mérgezések kapcsán, és sajnos nagyon sok ember szenved mindenféle szimptomáktól, mérgezésektől, stb., amiket ugye főleg ezek az oltások okoztak. Tudnotok kell, hogy sajnos vannak olyan emberek, olyan spirituálisnak mondott vezetők, akik azt hiszik, hogy a jó oldalt képviselik, de nem. Én állíthatom ezt, mivel nem az 5. dimenzióban vagyok már, hanem följebb, és napi 12 órában látok földön kívüli életet, egy teljesen, illetve több dimenziósan. Tehát nyugodtan tudom azt állítani nektek, hogy minden, ami a földön úgy gondoljátok, hogy megtervezett és el van mondva, ez valójában nincs így. Van egy teljesen más világ, amit nagyon-nagyon kevesen látunk még, és tapasztalunk, és érzékelünk, és pontosan tudjuk ennek a világnak a szépségeit, és a buktatóit is. Arra szeretnélek benneteket megkérni, hogy ne essetek bele abba a csapdába, hogy olyan embereknek fizettek összegeket, akik elvonulásokon mindenféle szertartásokat végeznek, és gyógyítást ígérnek neked, amikor maga a tudomány is igen nagy problémában van itt a Földön, hogy ezekből a nagyon durva mérgezésekből az embereket kihozzák, de dolgoznak rajta. Egy pár dolgot elmondok, hogy ez a dolgozás hogyan is működik a valós életben, és nem pedig az akassak a lehívás, meg elűzzük az ördögöt, meg elmegyünk, tűzszertartás, még mindenféle olyan háromdimenziós, Anunnaki hüllők által vezérelt emberek, akik kígyókat tetováltatnak magukra, akiknek fogalmuk nincs valójában, hogy átengedték a szellemüket, a testüket, az egész lényüket egy negatív erőnek, mert sajnos nem látják, és nem is tudják ezt megtapasztalni, tehát részben nem is az ő hibájuk. Abban a pillanatban viszont az ő hibájuk, amikor már meglovagolva egy bizonyos népszerűséget, próbálják az embereket, sajnos ezt kell, hogy mondjam, hogy kihasználni, és tényleg olyan dolgokat ígérnek velük, amiket nem tudnak teljesíteni,
mert egyszerűen fizikai képtelenség. Az, hogy az emberek szolgáltatásokért az interneten pénzt kérnek, az még nagyjából elfogadható abban a kontextusban, hogy adok-kapok, és annak van valami, tulajdonképpen van valami értelme, és van valami, tehát egyensúlya, egy egyenértéket kapsz. Abban a pillanatban, amikor ez az egyenérték, tehát ez a balance, ez megborul, és te sokkal többet fizetsz valamiért, amivel nem tudnak neked garantálni semmit, ott ez egy kihasználás, és nem tűrik a magasabb dimenziós entitások, pozitív entitások és lények, hogy engedjenek téged kihasználni. Ennek több oka van. Az egyik oka, hogy mint mondtam, van egy földön túli élet, amit nagyon-nagyon kevesen láttok, tapasztaltok és éreztek. Ezek a földön túli élet egy nagyon magas intelligenciával megáldott, sajnos azt kell, hogy mondjam, a negatív lények esetében is, így játszanak velünk, a gondolatainkkal, a rezgéseinkkel, minden érzelmeinket tudják manipulálni, és sajnos azokat az embereket is negatív spirálba viszik, akiket úgymond sikerült megtalálniuk, és sikerült influence, befolyások alá, maguk alá tenni. Tehát ezek nagyon-nagyon fontos dolgok, mert ezeket nagyon sokan még nem látjátok, nem érzékelitek, nem tapasztaljátok, de bízunk abban, hogy eljön az idő, amikor ezt most már egyre többen fogjátok látni, érzékelni, tapasztalni. Az 5D az már egy teljesen más érzékelés és tapasztalást jelent nagyon sok síkon, nagyon sok területen. Tehát arra kérlek benneteket újra, hogy aki neked pozitív energiát, valóban segítséget, valóban a problémáid átélését és támogatást akar nyújtani, azok nem fognak téged kihasználni, és nem fognak neked olyan dolgokat ígérni, amiket nem tudnak garantálni. Tehát ezért szerettem volna jelentkezni, hogy tudassam veletek, hogy az emberi, tehát a Földön most egy olyan, hogy is mondjam, ez irányból adódóan ez egy olyan szétválás kezd lenni, ami tulajdonképpen megmagyarázható, hiszen vannak azok, akik ráébrednek, hogy itt Földön túli dolgok befolyásolták az elmúlt évek történéseit is, és előrevetítem, hogy a jövő történéseit is Földön túli dolgok fogják befolyásolni. Mi emberek egyetlen egy dolgot tudunk tenni. Minden negatív rezgést kikapcsolunk, az agyunkba tudatosan átállunk, keressük azoknak a társaságát, akik minket folyamatosan emelni tudnak, információval, tudásanyaggal és tapasztalatokkal, amiket emberek megélnek, és valóban érzed a zsigereidben, hogy ő segíteni akar rajtad, és nem pedig egész más valós célja van a videóinak, a beszélgetéseinek, az szépen fogalmazásának. Tehát ezeket nagyon-nagyon meg kell tudni érezni, mert őket is befolyásolják, és nagyon erős negatív entitások képesek arra, hogy olyan szinten hassanak emberekre, ami szegény embert is a végén teljesen beleviszi egy félelem spirálba, és teljesen
teljesen nem fogja érteni, hogy mi miért történik vele, és azokat, akiket ő magával ránt, úgymond, és nem is ő, hanem maga az entitás, ők is tulajdonképpen áldozataivá válnak ennek a szörnyű játéknak. Tehát arra kérlek benneteket, hogy nagyon-nagyon arra törekedjetek, hogy minél inkább tudatosan elfogadjátok, hogy ez egy olyan történet, amiben a földi ember beleesett, ami egy földön kívüli történet, és nekem az a szerepem ebben, hogy én a jó oldalt biztosítsam az erőmmel, az energiámmal, a pozitivitásommal, és semmiféleképpen ne adjam át magamat a negatív entitásoknak, a negatív gondolatoknak, és a negatív érzelmeknek. Ne engedjétek magatokat, nagyon erősenek kell lennetek. Ezt kérték, hogy mondjam el nektek, hogy mindenképpen kapcsoljatok ki mindent az agyatokba, hogy miért, hogy emerenes, hogy ez az, nem, és csak arra koncentráljatok, hogy a ti egészségetek, a ti rezgéseteket vigyétek feljebb, tanulmányozzátok az univerzumot, próbáljátok a harmadik szemcsakrátokat minél hamarabb megnyitni, hogy ezeket a pozitív energiákat minél hamarabb fel tudjátok fogni, fel tudjátok venni. Ezáltal belátást kaptok egy teljesen más világba, teljesen másképp fogtok gondolkodni, teljesen másképp fogjátok az életet az utána való időszakban élni, hogyha egyre több hatás ért benneteket. És ne adjatok pénzt, nagyon szépen megkérlek, Eteriel Kéknek, mondva csinált olyan dolgokkal, amiket ő nem tud garantálni. Ha szépek a festményei, vedd meg a festményeit, tedd ki magadnak, ha úgy érzed, hogy neked az pozitív energiát hoz, és pozitívan visz téged előre, ha tetszik a beszéde, a stílusa, akkor hallgasd őt, de amit ő ígér, az túlmegy azon, azt értsétek meg, ami a mai világban bárki ígérhet, hogy téged meggyógyít. Mert sajnos olyan szintű mérgezéseket kapunk, amiket csak és akkor fogunk tudni kiküszöbölni, hogyha a harmadik szemcsakránk megnyílik, és ezáltal az energetikai központ által teljesen átvilágíthatók leszünk energetikai szempontból, és ahol problémánk van, ott fogjuk kapni az univerzumból azokat az energiákat, ami ahhoz szükségesek, hogy állandóan tiszták legyünk, a vérünk tiszta legyen, és nekünk is mindent meg kell tennünk ezért, hogy maximálisan emeljük a saját magunk és a testünk rezgését, és ez nem azon múlik, hogy te elmész szertartásokra, hogy te ide fizetsz, oda fizetsz, hanem azon múlik, hogy befele fordulsz, és elkezded megpróbálni megfejteni a 3 év történését egy sokkal magasabb szintről, egy sokkal magasabb aspektusból, és nem küldözgeted, nem osztod meg a negatív híreket, mert nem visz téged személy szerint itt a Földön előbbre, hanem az visz előbbre, hogy megpróbálod elhelyezni magad, hogy te is tulajdonképpen ebben a játékban te ki vagy, és amikor egyre többen leszünk és vagyunk is, elmélkedünk saját magunkba, és valóban befele fordulunk, és valóban feltesszük ezeket a kérdéseket, akkor azáltal tisztulunk is, mert nem hagyjuk magunkat befolyásolni mindenféle negatív erőknek. A negatív erők mindig is a Földön támadtak. Én elmondhatom nektek, hogy ezeket a negatív erőket én látom, tapasztalom, érzékelem is. Ugyanúgy a pozitívakat is, mivel hogy más világokat látok. Tehát elmondhatom nektek, hogy azért, valószínűleg azért látunk, és azért tapasztalunk egyre több mindent, mert erre akarnak minket felébreszteni, hogy ti vagytok a Földön,
de itt sok minden más is van. Úgyhogy arra kérlek benneteket, hogy nagyon-nagyon koncentráljatok befelé, hallgassátok a meditációs zenéket, próbáljátok meg teljesen kinyitni magatokat az univerzumnak, olvasgassátok azokat az üzeneteket, amiket ők küldenek nektek, illetőlegesen ami nektek szimpatikus, azt továbbra is kövessétek, csak módjával. Tehát te saját magadat tudod már magasabb dimenziókba energiával gyógyítani, tehát arra törekedjél, hogy ezekbe a dimenziókba eljussál, fel tudjál menni, és megkapd azokat az energiákat, amikkel képes leszel saját magadat gyógyítani. Ennyit szerettem volna mondani. Köszönöm, hogy meghallgattatok, és mindenki törekedjen arra, hogy semmilyen negatívat ne fogadjon be. Emeljük a rezgést, és mindenféle rossz, ártó szellemet, vagy ártónak vélt dolgokat automatikusan törüljünk, és ne engedjük be, jó? Tehát emeljétek a rezgést, és mindenki forduljon befele. Nagyon szépen köszönöm, és majd, ha lesz még üzenet, ilyen fontosabb, akkor majd fogok jelentkezni. Sziasztok!